Sok szeretettel köszöntelek benneteket. Nagyon nagy megtiszteltetés, hogy itt állhatok, és nagyon szerényítő érzés tényleg, hogy ilyen előadók közé engem is besoroltak. Nagyon szépen köszönöm, Csongor. Igyekezni fogok helytállni, illetve nagyon remélem, hogy tudok majd egy-két olyan gondolatot közölni veletek, vagy átadni, ami talán picit segít nektek is abba, hogy elértek azt, amit szeretnétek. Elsősorban tényleg szeretnék gratulálni azoknak, akik itt ülnek, de legjobban azoknak az embereknek beszélek, akik majd ezt a CD-t hallgatni vagy nézni fogják. Tehát ez nagyon fontos, hogy neked beszélek. Tehát nem a szomszédasszonynak, nem a melletted ülőnek, nem az anyukádnak, nem az apukádnak, nem a gyerekednek, nem is a testvérednek, hanem neked beszélek, ugyanis ez neked fog szólni, ugyanis mit elmondok, az lehet, hogy meg fogja változtatni az egész életedet. De az is lehet, hogy csak egy kellemes fél óra lesz, amiben eltöltöttünk egy kis időt. Nagyon fontos, hogy az emberek mindig azt kérdezik tőlem, illetve hát szerintem mindenkit egy picikét érdekel, hogy mi a siker titka. Ugye hát az előbb a Petrics úrtól ugye megtudtuk, ez is egy megközelítés, de az emberek mindig ezt kérdezik, mindig, hogy lehetnék sikeres, mit kellene csinálni, mi az, amit máshogy kéne csinálni. Mindig ezen gondolkodik mindenki. Kiskorunkban is, ugye, még ha nem is tudatosult bennünk, de azért ott voltunk, hogy mink akartunk a legjobbak lenni. Futóversenyen, mink érjünk be először a célba. Az nem, hogy utolsó előttig lettünk, de nem számít. És tőlem is kérdezték, egyre sűrűbben kérdezik, hogy Tamás, de mi a mi siker titka? És voltunk egy ilyen kisebb összejövetelen, Palicson, ahol egy nagyon nagy üzletasszony jött oda hozzánk, mert 15 éve építi ezt az üzletet, és tartottam ott is egy ilyen rövid kis, fölkértek egy kis beszédet, és utána jött oda hozzám, hogy jó van Tamás, ott is azzal kezdtem, hogy a sikernek nincs titka. És oda jött hozzám, hogy kérdeznék azért valamit, hogy most oké, hogy ez itt elmondod, minden jól, de most egymás között vagyunk, tehát így egymás. Mondd már meg, hogy mit csinálsz? Hogy mi a titka? És így néztem rá, hogy mondom, úristen, ő kérdez engem, aki már 15 éve ebbe az üzletbe, ebből él, és kérdez, hogy miket olvasok, milyen könyvet, és akkor mondtam neki ezt a könyvet, hát ezt tudja, azt ő is olvasta. Hát én más nem tudok mondani. És értetlenül nézett rám, és láttam a szemébe, hogy nem hiszi el, amit mondok. Hogy ő még mindig abban van, hogy nem hiszi, hogy nem akarom megmondani, hogy tényleg, hogy mi a titok. De nincsen. Ugyanis az embereknek szerintem mindenkinek más, hogy mi a siker. Ugye? Van akinek az, hogy jó család legyen otthon, boldog család legyen, sikeres vállalkozó legyél, esetleg a gyerekeid ugye sikeresek legyenek, tehát egy jó emberek legyenek, fölnének, megérnek, hogy sikeresek legyenek abban, mit csinálnak. Vagy esetleg, hogy ne legyél sikertelen, ugye ez nagyon rossz. De amit mondtak az előbb, vagy tegnap, hogy a siker az valójában az egy folyamat. Az egy folyamat, az az út, amin haladsz. Én megmondom őszintén, én rohadtul nem voltam sikeres ember. Soha. Még gyerekkoromban se. Nem is tudtam, hogy mi az. Szerettem, nagyon sok mindent csináltam, mert ugye amikor legkisebb voltam, először kamionsofőr akartam lenni. Kaptam egy kamiont, azt úgy tologattam, minden hülye gyerek, tényleg mindent belepakoltam, anyámnak az étkészletét. Amikor koccantunk, akkor minden koccant, kaptam a fejemre nagyon, akkor lemondtunk a kamionsofőrről. Utána jött a focizás, az utcabeli gyerekek, ugye 4-5 év idősebbek voltak, hát nem csak a focit tanultam meg tőlük, hanem minden fontos trágárságot, amire szüksége van egy embernek. De abba se lettem sikeres. Jó volt, játszottunk, jobb voltam egy picivel, mint az átlag, de nem voltam semmi extra. Utána jött a tánc, ugye, hát mindenki, nem akartam táncra venni, de mindenki odament, akkor nekem is menni kellett. Tehát nem kérdezték, hanem tesóm fogta a kezem, azt gyerünk, megyünk táncolni. Hát jó, elmegyünk táncolni. Tetszett, jó volt, hogy tingli-tangliztunk, néha egy-két dolgot én meg is tanultam, de abban sem voltam sikeres. A legjobb eredményem az egy vajdasági 9. helyezés. De a tesómtól jobb lettem.
Ott ennyi volt. És abban sem. Utána jött a tanulás. Fú, hát ugye általános iskola, gimnázium. Hát emberek, mind a 4 évben 2-esen volt magyarból. 2. Soha nem volt jobb jegyem. Akkor megkérdeztem a tanárnőt, hogy miért nem ad jobb jegyet 2-estől, akkor csak elmosolyodott, és azt mondta, Tamás, azért mert szeretlek. Ha mondom, mi lenne, ha nem szeretne? Azt mondja, elsőben már maradtál volna. Hú, mondom, köszönöm szépen. Onnantól nem is kérdeztem semmi többet. Én nagyon boldog voltam az én 2-eseimmel. Szóval tényleg nem voltam egy nagy eresztés. Még most egy fizikát fejeztem, ugye, hallottál, de abban sem voltam jó. Hát puskáztam emberek. Akkor 1-es kaptam a dolgozatra, hogy csak úgy fütyült. Csizomszki tanár úr, akkor 1-esbe akasztott. Meglátta, hogy valamit néztem. Oda jött, Tamás. Igen, tanár úr. Az ott mi? Hát semmi. Aha, oké. Ezt már mentés az 1-es, kész. Most ennek ellenére mégis befejeztem a fizikus egyetemet pont ez miatt, tehát pont ez a tanár miatt valójában. Nem tudom, milyen hatással volt rám, de mégis miatta fejeztem be. De ott se voltam, soha az életben nem voltam kitűnő. Egyszer se. Tudjátok, mikor voltam kitűnő? Általános iskola első osztályba. Akkor soha többet. Soha többet. Kaptam néha 5-ösöket, hát nem arról van szó. Mindenki kap 5-öst. A tornába, magaviseletre. Arra mindenki kap. De ritka volt tényleg, mint a fehér holló. Viszont tudom, hogy amikor kicsi voltam, akkor nagyon is az volt a vágyam, hogy sikeres legyek, hogy valamiben tényleg nagyon jó legyek. Hogy tényleg, és tudom, hogy neked is voltak ilyen álmaid, és talán még ma is van. De mi lett velük? Hova lettek? Mi lett az álmaiddal? Én tudom, hagytad őket elveszni. Más véleményei miatt. Azért, mert hagytad, hogy más válasszon helyetted. Csak ezért. Semmi másért. És hogyha ezt nem változtatod meg, akkor semmi nem fog most se változni. Ezt lehet magyarázni. Én tudom, hogy vannak körülményeid. Fú, hát mindenkinek vannak körülményeid. Ha valamit tudok, az az, hogy nekem voltak körülményeim. Még a mai napig is vannak körülményeim. Olyan körülmények, amit hogyha elmesélem, felállna szőr a hátatokon. Tudom, hogy vannak, mindenkinek kellett dolgoznia menni, ott jött a főnök, jött a hülyeségekkel családot alapítani, eltartani a családot, gyereket fölnevelni, kipénzelni, fölveszed a hitelt, nem tudod törleszteni, kocsiban nem tudsz már tankolni, ha egyáltalán tudtál kocsit venni. Na, ez ilyen, ettől nem kell megijedni. Van egy jó hírem. Én azért jöttem, hogy elmondjam, hogy igenis van kiút. Van más lehetőség. Van más választásod. Csak az a kérdés, hogy élsz-e vele. Csak ez a kérdés. Amikor én elkezdtem foglalkozni az üzlettel, hát most lesz körülbelül pont 2 éve, akkor anyuméktól kértem kölcsönje, körülbelül 30 eurót, hogy el tudjak indulni ebbe az üzletbe. És az elején amíg mindig szittak, és mondták, hogy de hova, meg milyen. Ugye amikor egyáltalán megmondtam, hogy ez mire kell, mert azt hazudtam, hogy ugye Lacival megyünk kenutúrára. És hogy arra kértem el a pénzt. És akkor kiderült, hogy valójában ugye mire kellett, hát ki akartak tagadni, de azért ugye a testvérem azzal vádolt meg, hogy normális vagyok, hogy 30 eurót elkötötte. De figyelj már, azért én bírtam volna venni 5 pelenkát, 2 cumis üveget, 3 takarót, mert akkor született épp a kislánya neki. És hogy erre költ, hogy nem vagyok normális. És akkor mentem, és hajtottam, és mentem, és dumáltam az emberekkel. Hova mész? Megint nem vagy itthon, tényleg csak aludni jártam haza, meg enni. Nem is láttak, csak az elmentem délután vagy délbe, éjszaka, amikor hazaértem, és hallgattam a hanganyagot, hallgattam a CD-ket, stb. És ott meg azt mondták, hogy te igenis sikeres tudsz lenni, és meg tudod csinálni. És én elhittem, érted? Elhittem,
hogy 28 évesen szabad tudok lenni. 28 évesen szabad. Érted te ezt? Hogy ez mekkora erőt ad? De ezt te is meg tudod csinálni. Te is meg tudod csinálni. De az meg kell értened, hogy ez a te választásod. A tiéd kell, hogy legyen. Nem kenyeded másra. Te vagy a felelős mindenért. Mikor érted már meg? 18 éves korodtól kezdve te vagy felelős mindenért. És nem csak azért, amit megteszel, hanem azért is, amit nem. Azért talán még jobban felelős vagy, amit nem teszel meg. Mikor érted meg? Mikor fogod föl? Kezdj el felelősséget vállalni. És akkor minden megváltozik. Minden. Amíg másra fogod, addig más lesz a felelős. És akkor tényleg más kell hibáztatnod. Az könnyű, de az menekülés. Amikor mostanában beszélgettem anyumékkal, és akkor de nagyot fordult a kocka azért. De most így 2 év támadtam, amikor azért már keresek is belőle, meg azért van ez, meg az. És akkor beszélgettem anyuval, és mondta, hogy kérdezte, hogy emlékszek-e még, hogy még 2 évvel ezelőtt ő adta kölcsön azt a 30 eurót. Hogy hát mondom, persze, hogy emlékszek, hogy nem emlékeznék. Hát tudom, hogy te. De mondom, hát visszaadtam, hát nehéz, hát visszaadtam. Tudod, nem azért mondja, hát tudja, hogy visszaadtam, már sokszorosan visszaadtam az árát. Igazából csak elmosodott, és azt mondta, hogy csak annyit akartam mondani, hogy ez volt a legjobban befektetett 30 eurója az életébe. Na, ez egy álom. Ez az, ami visz előre. Ez az, ami kell, hogy hajtson előre. Hidd el, hogy meg tudod csinálni. De döntsd el. Döntsd el ma. Döntsd el most, hogy meg tudod csinálni. Az iskolában mindenki ugyanazt hallja. Mindenki. Az óvodában is. A tanítónéni mindenkinek ugyanazt mondja. Heidi, hát te mindig ugyanazt mondod. Mink is ugyanazt kaptuk. Ugye az általános iskolában 22-en voltunk tanulók. Még most is tudom a nevüket. Anit és Báruk, Belec, Bilicki, Futó, Harmad, Kovács, Szadányi, Magykor, Nagyabai, Nagy Mégúti, Nagy Sarolta, Nagy Tamás, Olaj, Szalai, Tari, Törteli, Urbán van Zsiga. Hát tudom. 22-en voltunk ott. De ebből a 22 emberből egyetlen egy ember volt az, akit én, vagy a közélet is úgy fogad el, hogy mint sikeres embert, aki doktori fokozatot szerzett. Doktordiplomát, ledoktorált, méghozzá elment egy fizikából, és most itt ül közöttünk, akivel egyébként a legjobb barátságom kötődött az óvodába, amikor eltörte a Transformers-en fejét. Tehát onnan kezdett a barátság, és ez egy olyan szoros barátság lett, hogy még a mai napig is tart, és most itt ül, és együtt építjük az üzletet. És tegnap előtt odajött hozzám, és megkérdezte, hogy Tamás, légy szíves, segíts nekem, mondd meg, hogy mit tudnék csinálni, vagy mit csináljak máshogy, hogy még többet tudjak segíteni a munkatársaimnak. Hogy még előbb sikeresek legyenek. Hát hol van még ilyen? Megértetted már, hogy itt neked kell segíteni? Nagyon sok, nagyon sok embernek. És majd utána lesz neked jó. Most ilyen helyen vagy már? Ahol dolgozol? Oda jönnek hozzád? Megkérdezik, hogy mit tudnék neked segíteni? Mert ha nem, akkor nagyon gondolkozzál rajta, jó helyen vagy-e, és most még jobban figyelj. Ugyanis ahhoz, hogy tényleg
elérd azt, amit szeretnél, nem kell nagyon sok mindent máshogy csinálni. Csak el kell döntened, hogy valamit máshogy csinálsz. Csak döntsd el, hogy megpróbálod. Csak döntsd el, hogy megcsinálod. Döntsd el, hogy nekiugrasz, neki fekszel, és mész, és nem állt meg semmi. Legyen egy álom, ami hajt. Az kell hozzá, az nélkül nem lehet. És menj, és csináld, és ne állj meg. Döntsd el. De döntsd el még ma. És akkor meg lesz. Amikor én kicsi voltam, majd legközelebb arra is hozok képet, mert tényleg nagyon nevetséges. Hát körülbelül akkora hajam volt, mint most a Briginek, ugye barának, nagyon nagy ilyen Pokémon fejem volt, ilyen nagyon nagy göndörhajam, ugye, nagyon. És anyu mindig félrefésülte. Mindig így félre. Annyira utáltam, ezt el nem tudom képzelni. Úgy utáltam, és mindig félrefésült az óvodában, és minden levelet, és félre van fésülve. Nagyon utáltam. Én egy antiszociális ember vagyok. Ezt így nehezen mondják meg rólam, de tényleg az. Én lányokkal beszéljek, vagy egyáltalán emberekkel. Ha minek? Fúró, kalapács, szög, szeneslapát, tapasztókanál, fűrész. Én ezekkel jó el voltam, de nekem nem kellett emberek. Mondta Laci, ideges voltam ki, mert lementem az erdőbe, kivettem egy fát. Hát nem gond, hát... Nekem nem volt szükségem emberekre. Nem kellett. Bulizni. 17 éves voltam, amikor először elmentem bulizni. És a testvérem az egyik, tehát 4-en vagyunk testvérek, és a legidősebb nővérem, még kicsi voltam, addig magyarázta, hogy klepálnak a füleim, tehát hogy elállnak, ugye? Meg mondta, hogy egy fél évet le kéne szelottépozni, hogy normálisan nézzek ki. De ez annyit dumálta nekem, hogy ezt elhittem. De én ezt elhittem, és én azt hittem, hogy tényleg egy csúnya gyerek vagyok, nem köllök senkinek. Tehát bementem a diszkóban, az volt, hogy minden csaj így jó, nézett, hogy ki ez. Az, hogy egyáltalán oda márják menni valakihez, hát rendesen kellett tankolni. De amire meg odaértem, hogy akkor most már na gyere, addigra már mindegy volt. Úgyhogy így nagyon sokáig átnőm se volt, mert nem. És ezt nagyon sokan el se hiszik, meg nem látják most. Nem látják. De azért mesélem el, hogy nem így születnek az emberek, nem születnek ilyennek. Ilyenekké válnak. Csak az a kérdés, hogy akarod-e. Hogy van-e egy elég erős álmod, ami mész és csinálod. És elmész és hajtasz, és mész, és elmész otthonról, és éjszaka érsz haza, és este érsz haza, és nyomod, és csinálod, és az autóba eszel, és leeszed magad, és leöntöd magad, és belebüdösödsz a kocsiba, már ott élsz, és nekimész, meg ellopják, meg összetörik, meg felfordulsz, meg minden lesz, de mész és csinálod, akit a világon legjobban szeretek, ott kell hagynom, amikor aludhatnék vele tovább, és megyek sírva az autóba, és megyek a bemutatóra, és nyomom a hanganyagot, hogy valami visszahúzzon. Mert tudom, hogyha most ezt megteszem, akkor jól fogunk élni. És ha én jól élek, akkor aki velem van, az jól fog élni. Akkor jól fogunk élni, akkor családom is jó lesz, és mindenki lesz. Mert én tudom, én hiszem, én látom, hogy megéri. Hidd el te is, hogy megéri. És menj és csináld. És döntsd el, hogy megpróbálod. Döntsd el, hogy nekivágsz. Döntsd el, hogy megcsinálod bármi áron. És nem fog számítani semmi. És amikor majd visszanézel néhány évre ezelőttre, amikor már tényleg élvezzük a szinteket, az egészen csak mosolyogni fogsz. Az egész csak egy kellemes emlék lesz, egy jó mese, egy jó sztori. Az, hogy temetőből bemutatózunk,
akkor ideg-összeroppanást kaptam. Hogy ember, hát hova kell nekem menni? De tényleg ez volt. Fiatal hölgy, telefon, Temető utca 1. Oké, gyerünk. Temető utca 1, megyünk. 3, 2. De figyelj, már nincs több szám. Hívom, hogy te figyelj, hát itt vagyok valahol a környéken, de mondom, nincs az 1-es, nem találom sehol. És akkor mondja, hogy jaj, ha várjál, mindjárt még azt nyitom a kaput. Nézem, ott a temetőkapu, jön ki. Temetőben nyissa ki a nagy kaput. Jézus Úristen. Mondom, hát ilyen nincs. Mondta Matisz úr, hogy minden lesz. Mondta. De azért... És azt mondja, hajj csak, behajtak a temetőbe. Csőzház. És ott élnek, és ott tartottunk bemutatót. És belépett, aki eljött. Érted? Nem az számít, hogy hol vagy mi, hanem hogy látják-e rajtad, hogy hova tartasz. Csak ez a fontos. Csak ez a fontos. És döntsd el, hogy megcsinálod. Semmi más nem kell hozzá. Nem kell több CD-t se hallgatni. Nem lesz rá szükség. Egyszerűen nincs más hátra, mint előre. Fogd meg a ceruzát, fogj egy üres lapot, és kezdj el leírni mindent. De mindent, amit szeretnél. Mindent. És akkor leírtad őket, kezdj el dolgozni érte, és adj bele apait, anyait, mindent. Ne nézd, hogy meddig tart, ne nézd, hogy mibe kerül, csak azt nézd, hogy megérje. Figyelj ide, ha én meg tudtam csinálni, akkor te biztos meg tudod csinálni. Akkor bárki meg tudja csinálni. Én ebben 100%-ig biztos vagyok. Úgyhogy sok sikert kívánok hozzá, kitartást a kemény harchoz, ez a te éved lesz. Köszönöm szépen! A blokk utolsó előadójaként egy olyan 12%-os munkatársunkat fogjuk meghallgatni, aki elmeséli azt, hogy hogyan jutott el eddig, és mit kellett megtennie ahhoz, hogy ide érjen. Higgyétek el, aki eléri a 12%-et, aki már elérte, vagy aki áhítozik rá, az tudja, hogy mekkora munka van benne. Szerintem még itt az első sorban ülők is emlékeznek rá, hogy addig eljutni az azért egy kőkemény meló, amikor még az embernek se pénze, a hite is néha-néha meginog, az önbizalma még nem igazán, ugye a tudása az még messze a békafeneke alatt van, de mégis eljutunk, mert van egy cél, van egy hit, van egy lendület benne. A most következő előadónkban is megvan ez a tűz. Szponzorként elmondhatom róla, hogy rettentő tisztelettudó, akkor kér konzultációt, amikor szüksége van rá, mindig úgy megy el, hogy felkészül, kérdései vannak, odafigyel, és tényleg megfogadja azokat a tanácsokat, amiket kap. Egy hihetetlenül jó ember, és szerintem még óriási vezető lesz belőle. Fogadjátok nagy szeretettel Petri Csákos 12%-os munkatársunkat! Me no press people button. Nobody chat come face me with some. Like only have 22 in a me something. Then I feel so to get the next 1,000 fool. Press trigger me no press people button.